Az idő is kedvezett a 16. délbácskai tökfesztiválra látogatóknak. A temeriniek megtekinthették a versenyre szánt óriás és kolbásztököket is. A fesztiválon a legsúlyosabb tök 208 kg-ot nyomott. Ezzel aranyérmet szerzett a szenttamási Dinyáski Milos. Az óriás tök ezután a nagy kikindai országos versenyen lesz kiállítva. Ja sam nešto planiram možda da od nje probamo da napravimo rakiju. To sad još nisam neko čuo da neko radio to. Jedan drug moj peče rakiju pa ću vidjeti sa njim da li to može. Pásztor István, a tartományi képviselőház és a Vajdasági Magyar Szövetség elnöke elmondta, ezzel a rendezvénnyel többek között a tradícióinkat is ünnepeljük. Ez a fesztivál többek között azért érdekes, mert azt mutatja, hogy hány fajta tök van, hány fajta olyan termék van, ami a tök kategóriához tartozik, és mindebből mi mindent lehet csinálni, mindez minek a motivuma, illetve hogyan jelenik meg a képzőművészettől a kézimunkázáson át, a konyhán, és azt gondolom, hogy ez egy olyan vonzerő, amit érdemes továbbvinni. A tökből készült görhe és kalácsok mellett birkapaprikás is várta az odalátogatókat a temerini rendezvényen.